Sziasztok! Nagy Erika vagyok. Szeretnék ma bemutatni nektek egy csodálatos terápiát, ami már több mint 4 éve van itt Magyarországon. Ezen idő alatt nagyon sok terapeuta csatlakozott már a csapatunkhoz, nem csak Magyarország területén. A fohóterápia azon terápiák közé tartozik, aminek az alapja a hagyományos kínai orvoslás. Hogy mit érdemes tudni a fohóterápiáról? Ez egy bioenergetikai masszázs. Készülék segítségével átalakítjuk az áramot bioárammá, és az ezüstszálas kesztyűnek köszönhetően tudjuk stimulálni az akupunktúrás pontokat, oldjuk a meridiánokban lévő blokkokat, kitágítja a hajszálereket, beindítja a nyirokrendszert. Egy masszázs alkalmával 4,1 g méreganyag távozik a szervezetből. Ha masször vagy és szeretnéd megkönnyíteni a munkádat, akkor jó szívvel ajánlom figyelmedbe a fohó bioenergetikai masszást. Egy távirányító segítségével a vendég magának tudja beállítani az intenzitást. Ha felkeltette az érdeklődésedet a fohó bioenergetikai masszázs, és szeretnél több mindent megtudni róla, akkor az oldalamon lévő telefonszámon nagyon szívesen válaszolok a kérdéseidre. Hamarosan tanfolyamokat szervezünk. Ha szeretnél részleteket megtudni, maradj velünk!